Uraim, köszöntsük egy nagy tapsal az úriembert, innen oldalról egy biztató tapsal, itt érkezik, szia! Szia! Én már az öltözőben beszéltem egy szót vele, azt mondta, egy kicsit izgul. Bemutatkozol, hogy hívnak? Halmi Szilveszter. Szilveszter, különös Szilveszter. Hát kedves Szilveszter, hát úgy tudom, hogy jött hozzád, de most Vazul néni úgy elutazott nyaralni a török rivierára, úgyhogy helyette, ha volt férjével fogsz találkozni. Egy nagyon szimpatikus, nem is tudom, hogy hogy hívják, azt hiszem Imrének, Vazul Imre, ugye talán? Vagy... Hát a Imre az a... nem az igazi nevem. Mi? Hello, kanyalókom! Szilveszternek hívják Szilveszter. Az urat. Különös Szilveszter, iszik a hóember. Ismered a számot? Igen, ellenek lenne nekem. Különös Szilveszter. Nem is ismered, nem baj. Na, tudsz gitárolni? Tudsz? Hát akkor gitárolj. Ha nincs bedugva, várja. Na most pengesd meg! Ha nincs behangosítva, haj, behúzzuk a helyére. Pengesed kis kezébe, behúzzom. Ó, de jó lesz. Na várja. Jó? Na most valami szépet, valami romantikusat. Na. Ez volt a kedvenc dalom. A lenyugvó napnak is van ereje. Vazul néninek a kedvenc száma. Erre kértem meg a kezit. Jaj, a bulgár rivérán. Jaj, csodálatos volt. Na most mondok én neked valamit. Jó ez a gitározás, a ritmusozás. Szólót kell játszani, érted? Mert arra buknak a csajok. Hány éves vagy? 8 és fél. Van már olyan, akit úgy kinéztél magadnak? Egy oho. Ki nem mond a nevét? Ez jó volt, mi? Na figyelj, akkor vegyük a szólót. Egyszer megmutatom, aztán te gyűsz. Figyelj. Egy, két, három, egy. Na, most játssza egyedül valamit. Te, hát ezt ismerem. Várjál csak. Figyelj. Csinálunk egy bandát, ketten leszünk, nem kell 8 felosztani a lóvét, benne vagy? Na várjál, beülök dobolni, te fogsz gitárolni! Király vagy. Ha hadd engedd meg, hogy neked megengedjem neked, hogy jaj, de köszönöm. És most pedig bemutatlak egy olyan fiatalembernek, akitől nem tudsz tanulni semmit, viszont azt tanuld meg, hogy úgy ne viselkedjél, mint ő. Oké? Okay? Következik az én nevelt törvénytelen gyerekem, Vili. Egyébként nem ez az igazi neve. Tudod mi? Vilma. Ja, onnan tudtad? Marha jó vagy. Figyelj ide. Gyere, hívjuk fel. Vili, gyere be! Gyere be! Vili! Vili! Gyere már! Gyere! Rohadj meg! Ha most hallom, hogy szállítottál! Szevasz király, egyetekös! Hey. Csókolom a drága lányokat, a körnénybe érkező őket! Csókolom! Puszillak, egyed meg a biberédet! Hát szóljon a dal! A mi másról mit rólam, erről a szép emberről! A világít a számmal a negró, a fogaink jól tart sorban. Sötétebb vagyok, mint a bákó, csak rám várnak a morning show-ban. Azt kaptam a szülinapomra, hogy kivittek a betonos útra. Világít a számmal a negró, kedvenc tusfürdőm az útra. Van egy csizmád jobb, mint a pateré, és a fészelben az öreg bringa. Hozzá járok a madaras Tesco-ba, irigy rám a sok szomszéd. Már az óvéval is biztonságban helyem, és a jégkrémet is mindig bicskával leszem. Majd műtéteknél azt hiszem, nem leszek donor, mégsem érdekel.
mondják, rám azt a hukó. Hukó! Világít a számban a negró, rád rohadt a nylon póló. Melóhelyet én csak játszom, disznóvágást a Nintendo. Kapa kézi, segélyem vagyok mostantól. Világít a számban a negró, el vagyok tiltva a közmunkától. Hát drága kedves hölgyeim! Én azt hiszem, hogy akik most engem látnak, megváltozik az életük egy időre. De háromra sikítsuk, minket várjuk, figyelj! Egy-két, hát, világít a számban a negró, most kapcsolom a tévét. Kirázom a textil bézsét, miért mondják rám azt, hogy súrmó. Lassanom a farmerom élét, berakok egy mulató a szélét. Világít a számban a negró, ki vagyok? Tessék, nyugodtan fényképen, az első 10 ingyen van. Számban a negró, rámról a nylon póló. Felhelyet én csak játszom, disznóvágásra Nintendo. Kapa kézi, segélyem vagyok mostan.